mint a Bátor Tambura zenekar, ami 1990-ben alakult. Ribár József, Vasúti zenetanár és Krékik István elismert harmonikás összefogásával. A zenekar akkor összesen 30 tagot számlált, akik Bajai, Vasúti, Szeremlei, Bátoroskori zenészek voltak. Sajnos az idő folyamán a zenekar létszáma megbukott és 6 főre redukálódott. A zenekar Magyarország legjelentősebb tésztább zenekarokhoz kapcsolódható, hiszen Franciaországról, Spanyolországig, Bulgárián, Szerbián és Horvátországon keresztül hírét vitték a magyarországi hunyabátságnak és a horvát szerb kultúrának. Koncertet adtak 2018-ban a budapesti A38 hajón, ahol Orcsik Darinka művésznőt is kísérték. Rendszeresen kísérik a Bács, Kiskun megyei horvát és szerb nemzetiségű tánccsoportokat. Játszanak egyedülálló tamburás kísérket és tamburás temetést is. Folyamatosan zengenek kisebb-nagyobb partikat, felnőttes táncházakat és felejthetetlen málokat. Nagyobb rendezvényeken a zenekar egy dobos kollégával egészül ki, aki szintén állandó tagja a zenekarnak. A zenekar tagjai mind beszélik a horvát nyelvet és szívből játszanak minden alkalommal, mert számunkra a legfontosabb, hogy kiváló zenei élménnyel tégyen haza a közönségük, és szívesen ajánlják neked az ismerősöknek. A zenekar egyébként holnap ünnepli a 30. születésnapját, ezúton is gratulálok. Mindig azt szoktam mondani, hogy mindig az a fontos, aki itt van. Aki nincs itt, az meg fogja bánni, hogy nem ért ide. Úgyhogy mi egy nagy tapsot küldünk nektek, hogy itt vagytok, és engedjétek meg, hogy tegeződjük. A Bácska zenekar, amit hallottátok, holnap ünnepeljük a 30. születésnapunkat, és Balázs Zorán barátunk oszlopos tagja volt a zenekarnak 5-6-7 nem tudom hány éven keresztül, úgyhogy most őt kértük meg, hogy jöjjön vele muzsikálni. Hát a jelenlegi harmonikásunk, aki a Vajdasági Rádió Televíziónak a harmonikása, ő Radován Márics koncertmester úr, ő most nem ér rá, de holnap, hogyha ráértek, akkor gyertek ki Galára, ott lesz a koncertünk. Most egy kis ízelítő lesz, ahol nem amit holnap játszunk, mert akkor lelődik a poént. Igazából mi sem tudjuk, hogy mit fogunk játszani most. Ez nálam mindig így van, hogy ahogy esik úgy buffan, ezt majd a közönség eldönti, hogy tetszik-e vagy sem. Úgyhogy fogadjátok sok szeretettel azt, amit ma itt hoztunk.
és onnantól kezdve ő vezeti a zenekart. Azután, amíg gitárosnak szoktak hinni ott középen, ő a brácsa, ugye ott el azért a hegedű brácsa, akkordokat fog és kíséri a nagy bőgőt, ami most itt nincs azért, mert mint ahogy a felvezetésben elhangzott, hogy a zenekar ki szokott egészülni dob felszerelése, ugyanis a mai kor, a mai modern világ ezt elvárja, hogy egyre jobban lendületesebbek a dalok, és nagyon jól beleillik egy dob felszerelése a Dierstar zenébe. Viszont ott basszusgitárral sokkal érdekesebbeket lehet csinálni, és sokkal kényelmesebb egy zenésznek egész éjszaka basszusgitárral muzsikálni, persze nagyon is meg lehet csinálni. És hát a harmonika, az pedig a Dierstar, a horvát, a szerb, ehhez a balkán világ az egyszerűen elengedhetetlen, és ennek a hangszernek pedig a mestere, a Zorán. Úgyhogy még egyszer Zoki, köszi, hogy muzsikáltam.
érdemes elmondani, mert Bunyavác szám, és ugye köztudott, hogy Baja és környékén bunyavácok élnek. Állítólag nagyon régen valamelyik bunyavác tárcsa pont kiutazott Franciaországba felvétni. És meghallottak egy tallalot, amit utána, amikor hazajöttek, előadták, és nem tudom, tallam szerint nem igazán illik be a bunyavácba, de mégis olyan, mintha az lenne, és állítólag Franciaországból hozott dal, ami bunyavác dala lett. Úgyhogy ez egy táncszám igazából, egy lépés, egy nagyon érdekes lépés van hozzá. Oh, shine on.
barátságba, jó? Mert az van itt hozzánk a legközelebb, és egy nagyon szép dal.
kiderül, ki is es. Tényleg nem meséltem el előre, hogy mi a címe, pontosan azért, mert kézzétek el, hogy volt egyszer egy olyan sztori, hogy Horvátországban, a Rijekában voltunk egy tánccsoporttal, és a tánccsoport ezt a táncot táncolta. És ez tipikusan az, amikor a férfiak mennek előre, leszúrják a kést a színpadba, és körül táncolják. És kézzétek el, volt egyszer, hogy az egyik táncos fogtos, így kirúgta a kést a nézőközönségbe. Nem akarok, hogy megégyetek, nincs nálam kés, úgyhogy nem fog repülni a közönséghez, de ez erről szól ez a szám, ez egy késes tánc, itt ez egy ilyen fiú variációk voltak mindig ezen a, ezen a koreográfiával, amikor színpadon ez téve ez a szám. Jó, magam, bocsánat, most kérdezteni annyival a dolgot, hogy ez nem csak egy késes, ez egy bánáti késes, tehát bánát, hogy azért nincs messze. Majd Szerbia, kicsit Románia, ami is átnyúlik. Arról a vidékről származik, aztán ezt a táncot, még amikor is gyerekek voltunk, garán táncoltak a garai táncsokot, viszont a garai táncsokból voltak jó volt Rijekában, és az elején egyébként mindig így ledobta a táncos a színpadra a kést. És néha nem állt bele a fába, a színpadba, hogy ezt meg el kellett neki találni, hogy bele is álljon, úgyhogy utána találták ki azt, hogy letérdeltek, és inkább úgy beleszúrták a fába, mert biztos, hogy benne maradt. Akkor menjünk tovább, utazunk egy picit itt a Balkánon, jó? Nézzük meg, mi újság a Boszniában.
Moja Joliška, gdje si sad učio svoj rad, meni duša uvijek zajedna.
szczęścia. Panie Popalia, sioro dla cię i zgubio, pomagacie. Popalia, sioro dla cię i zgubio, pomagacie. A po pandemio, co stygacie i zgubio, a po pandemio, co stygacie i zgubio. A dalszövegeket, és ez régen is így volt, és meg ugye sokat szoktálni gyertek szántó környékén, hogy az eredeti szövegre valami más énekelnek, amit ők találtak ki. Na most ez nyomdafestéket vendég, jó? Tehát azért van itt olyan is. Most olyat azért nem énekeltünk, ez az, amit én mutattam, mint ilyen érdekes, ez arról szólt, hogy a sír, a papság, hogy a pap elhagyta a gatyáját. És hogy ahogy pop-pop-pop, de jó, hogy a helyte pap, az Isten vigyázott rá, hogy mit csináltam, hogy elhagyta a gatyáját. Tehát ez annyira nem csúnya, de mégis egy picit azért ugye kicsit ki van kicskázva. Ugye valószínűleg azért, hogy ugye az ennek távajára, tisztelendő úr. Na, akkor nézzük meg, hogy mi van a Makedónia. Thank you.
általában koncerteken, hogy hogyan tudnám megmutatni azt, hogy mennyire profik a zenészek. Mert ugye az, hogy egy laikusnak, aki ugye nem ért a zenéhez, persze nem tudjátok azok nem jöttek ma, tehát aki nem ért a zenéhez, annak igazából mindegy, hogy mit játszok, mert valamit csinál, szóval az kész. De hogy mennyire profik a zenészek, az hogy tudnám bemutatni a közönségnek, és ezért mindig koncert után szoktam kapni a többiektől, általában szoktam betegyelni, ők sem tudják, hogy mi fogunk játszani, és figyeljétek meg, hogy mennyire rájönnek. Mert ez lehet a reakció. Mi az, amit tudnak, és meghal két hangot, és már tudja, hogy ez. Thank you.
Isten szám. És hogy egy picit ti is jól érezzük meg magunkat. Sad, ali,
jó? Általában azok az zenészek, akik nem nagyon hallgattak Balkánt, azok egy kicsit furán keresik az egyet, ezt nem mindig találják. De ők meg fognak találni. Thank you.